Sziasztok! Ez itt a Tökéletlen Történelem, és ebben a videóban Károly Róbert uralkodásának hihetetlenül izgalmas történetét mutatjuk be nektek. Ha tetszenek a cicák, látogass el a webshopba, és válassz egyet az új kollekcióból, vagy támogathatsz minket a Patreonon is. A linkeket megtalálod a leírásban. A tartományurak sikeres leverése után Károly Róbert végre hozzáláthatott az ország újjászervezéséhez. A király székhelyét Temesvárról az ország szívébe Visegrádra helyezte át. A várat megerősítette, és királyi palotát építetett az Alsóvár és a város közötti részen. Az udvar tagjai a városban telepedtek le. Az udvar Visegrádra költözése fejlesztette a várost és a kereskedelmet is. Itt a visegrádi udvarban érte támadás a királyi családot 1330. április 17-én ebéd közben. Zács Felicián, Csák Máté bizalmasa és támogatója, kivont karddal a királyra támadt. Bár a király vitézei szinte azonnal hatástalanították a támadót, és a király is sértetlen maradt, Erzsébet királyné négy ujját sikerült levágnia. Tettét értetlenül nézték, mivel Felicián már átpártolt a királyhoz, és vagyonát is megtarthatta. Egyesek szerint bosszúból támadta királyra, mert Erzsébet királyné öccse megrontotta Felicián Klára nevű lányát. A király büntetése félelmetes volt. Felicián testének darabjait különböző városokban közszemlére tették, Intő például. Családját harmadízig kiirtották, a többi rokonait jószágvesztéseit érték. Az ellenséges tartományuraktól elkobzott területeket a király úgynevezett honorokra osztotta fel. Egy honor egy várat és a hozzátartozó uradalmat jelentette. Eddig a területek egy-egy család tulajdonában álltak, és a tulajdonjogot örökíthették, azonban a honorok élére csak egy ideiglenes irányítót, egy a királyhoz hű várnagyot neveztek ki. Egy vármegyében több vár is lehetett. A vármegye első embere az ispán volt, aki várnagy is volt egyben. Ha több vár is volt a vármegyében, akkor azok élére a király külön hozzáhű várnagyokat nevezett ki. Egy várnagyhoz tehát nem kerülhetett egyszerre több vár, és a várnagyi cím nem volt örökölhető, így nem összpontosulhatott túl nagy hatalom senki kezében. Jövedelmeit a várnagy megtarthatta, abból fedezte a terület irányítását és a vele kapcsolatos kötelezettségeket. Ennél nagyobb területet csak a Nádor, az Erdélyi Vajda, valamint a bánok irányíthattak. Ők saját várnagyokat vagy familiárisokat is nevezhettek ki, akik segítettek nekik a terület irányításában. 1323 és 42 között a Druget család tagjai közül kerültek ki a Nádorok. 42-ben Druget Vilmos már 9 vármegyét birtokolt, amelyek ispáni címét is viselte. Ez a nagy terület feletti egységes uralom Vilmos 1342-es halálával megszűnt. Később volt olyan ispán, akihez több vár is került irányításra. A királynak több bevételi forrása volt. A birtokain földbért szedett, ez volt az úgynevezett cenzus. A pápának fizetendő egyházi tized egyharmad részét is lefoglalta. A bevételeinek nagy részét a regáli jövedelmek, vagyis a királyi felségjogon szerzett jövedelmek adták. Ezek függetlenek voltak a királyi földbirtok nagyságától, mivel az egész ország területén beszedték őket. Ide tartoztak a különböző vámokból befolyt összegek, például a 30-ad vám, amit a kereskedelmi útvonalak mentén felállított 30-ad helyeken szedetett be. Ez valójában csak 1%-os külkereskedelmi vám volt. A különálló és kiváltságot élvező népek, például a szászok, a hunok és a zsidók különadója, valamint az urburából, vagyis bányabérből befolyt adók. Magyarország gazdag volt nemes fémekben, azonban az volt a törvény, hogy ha magánbirtokon találtak bányászható ércet, akkor azt a földterületet elvették a tulajdonostól, pénzért vagy birtokért cserébe, és királyi birtokká alakították. Ezután a bányászok elkezdhették a munkát, és a kibányászott arany 1/10-ét, a többi nemes fém 1/8-át bányabérként, vagyis urburaként be kellett fizetni a királynak. Aki tehát ércet talált a földjén, inkább eltitkolta, hogy ne vegyék el tőle az értékes földet.
Károly Róbert 1327-ben intézkedést hozott, amiben ezt úgy változtatta meg, hogy ha magánbirtokon találnak bányászható nemesércet, a területet a tulajdonos megtarthatja, és ezen felül az urbura egyharmadát is megkapja. Így fellendült a nemesérc bányászat. Az intézkedés ezen kívül megtiltotta a nemesércek kivitelét az országból. A kibányászott érceket kötelező volt beszolgáltatni a pénzverőkamarának, aki vertpénzzel fizetett érte. Ezzel körülbelül 35-40%-os nyereséget szerzett a király a bányászaton az eddigi 8-10% helyett. Ez hatalmas bevétel volt, mivel ebben az időben hazánk adta Európa aranytermelésének több mint 3/4-ét. A király a kibányászott nemes fémekből új értékálló pénzt veretett. A pénzverést kamarák végezték. Élükön a kamaraispánok álltak, akik szakértőknek adták bérbe a pénzverés jogát. Így született meg firenzei mintára a magyar aranyforint, ami egész Európában használt értékálló valuta volt. Előlapján firenzei mintára a lilium szimbóluma látható, hátlapján pedig keresztelő Szent János alakja. Váltópénze az ezüst garas, majd az ezüst és a réz ötvözetéből álló dénár volt. A hétköznapi életben inkább ezeket a kisebb címletű érméket használták. Az értékálló pénz megszületésével feleslegessé vált az évenkénti pénzbeváltás, amivel az udvar mesterségesen rontotta a pénzt, hiszen az új pénznek általában kevesebb volt a nemesfém tartalma. A kiesett jövedelem pótlására hozta létre Károly Róbert az úgynevezett kamarahasznát, amit évi egy alkalommal kellett fizetni. Ez volt a kapuadóként ismert jobbágyadó. Minden olyan kapu után kellett megfizetni, ami alatt egy megrakott szénás szekér elfért. Károly Róbert ezen intézkedései feltöltötték a királyi kasszát. Károly Róbert banderiális rendszerben újjászervezte a hadsereget is. Ez azt jelentette, hogy haderejét a saját zászlójuk alatt hadba vonuló csapatokra, tehát a zászlósurak hadseregére építette. Zászlósurak azok voltak, akik földdel vagy nagyobb vagyonnal rendelkeztek, és ezért cserébe kötelező volt hadsereget kiállítaniuk és hadba vonulni, amikor a király arra parancsot adott. Ennek alapja tehát a honorbirtok volt. Zászlósurak voltak például az ispánok, várnagyok, bánok, főnemesek, egyházi méltóságok. A hadakozásra kötelezett nem magyar népek, például jászok, kunok, székelyek, könnyű lovas katonaként egészítették ki a sereget. Alkalomszerűen zsoldosok segítségét is igénybe vette a király. Károly Róbert idejében jelent meg újra Magyarországon a lovagi kultúra, és ő tartott először lovagi tornát is. Károly Róbert 1326-ban létrehozta a Szent György világi lovagrendet. A hadsereget ezáltal egyre több lovag is erősítette. Károly Róbert alatt honosodott meg a címeradományozás, és a főnemesek pecsétjei is egyre gyakrabban tartalmazták a családi címert. Miután az ország belpolitikája stabilizálódott, Károly Róbert külhoni hadjáratokra is vállalkozhatott. A Balkánon arra törekedett, hogy helyreállítsa a magyar uralmat azokon a területeken, ahol az Árpád-korban hűbéri függésben álltak Magyarországgal. Így sikerült helyreállítani hatalmát a Macsói bánságban. Horvátországban és Dalmáciában azonban nem. Ők Velencének fogadtak hűséget. Ugyancsak kudarc érte Bazarab havasalföldi Vajda ellen vívott harcában. A függetlenedni vágyó Vajda ellen 1330-ban indított hadjárata során a román seregek a Kárpátok egy hágójában törbe csalták és 4 nap alatt felmorzsolták a magyar hadat. A király hédervári Dezsőnek köszönhette életét, aki páncélt cserélt vele, így a király el tudott menekülni. Károly Róbert jelentős sikert könyvelhetett el, amikor 1335. novemberében sikerült egy asztalhoz ültetnie Luxemburgi János cseh királyt és 3. Kázmér lengyel királyt Visegrádon. A két uralkodó között ellentét feszült, mivel János igényt tartott a lengyel trónra. A megállapodás értelmében János lemondott a lengyel trón igényéről, Kázmér pedig cserébe átengedte neki Sziléziát. Kereskedelmi megállapodás is született.
Bécsnek áru megállító joga volt, ami megnehezítette a kereskedelmet, ezért döntöttek egy új kereskedelmi útvonal létrehozásáról. Ez Csehországon, Morvaországon és Magyarországon keresztül vezetett Nyugat-Európába. 1339-ben szintén Visegrádon Károly Róbert és Kázmér megegyezett, hogy ha Kázmér fiútód nélkül hal meg, akkor a lengyel trónt Károly egyik fia kapja majd meg. Így lett később Károly fia, Nagy Lajos, lengyel uralkodó. Károly Róbert nápolyi lévén folyamatosan figyelte szülőföldje ügyeit. Amikor 1309-ben nagyapja II. Károly meghalt, végrendeletéből kiderült, hogy Károly Róbertet kizárta a nápolyi trón örökléséből. Helyette azt II. Károly másodszülött fia, Róbert kapta meg. Károly Róbert ennek ellenére érvényesíteni szerette volna jogait a nápolyi örökségben, ezért 1334-ben fiát, Andrást, nagybátyja Róbert nápolyi király unokájával, Johannával jegyezte el. Károly Róbert 1342. július 16-án halt meg. Erős és stabil országot és teli kincstárat hagyott hátra. Székesfehérváron helyezték örök nyugalomra. Köszönjük az adományokat Patreon támogatóinknak. Külön köszönjük császári adományozónknak, Kertész Ádámnak a nagylelkű támogatást. Ha tetszett a videó, lájkold, oszd meg barátaiddal, és kommentben írd meg, hogy mit látnál még szívesen ezen a csatornán. Hogyha nem maradj a következő videókról, iratkozz fel, és kapcsold be az értesítéseket is. Sziasztok!